Lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause what can we feel? But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Hello! Sziasztok! Folytatjuk a Starfieldet, és itt vagyunk Londinionba, és itt hagytuk abba, hogy beszélni kellett a csávval. Elvileg itt ezen a bolygón vannak terrormorfok, és azért jöttünk, hogy kutassunk utánuk, nem emlékszek egész pontosan. I pride myself on knowing everyone on this world, and I don't know you. You're with the collection team then, I presume. Either that, or you're one deeply unlucky trespasser. Vanguard, eh? Brief said you were a eclectic group. You must have really shined out on the fringe to get assigned a task like this. Ah, then this must be the rest of your outfit. Commander Hatum, No need for introductions, Major Sanon. Igen, Shannon-t ismeri minket, Your nem? reputation's preceding you, as does the urgency of your mission. So I'll get to it. Now, Londinion is one of the most dangerous places in the Milky Way. Ja, Londinion a legveszélyesebb hely. And I do everything we can to avoid entering the city. Terramorphs are omnipresent, and the structural damage left behind when Major Sanon's father bombed its spaceport has turned large swathes of the metropolis into a decaying labyrinth. As such, we'll be providing you all with gear, information, and uploading municipal unlock codes to your robot. Every tool you Na, információkat töltnek fel a robotunkra. Once you're on the other side of those barriers, you'll be on your own. Amint átérünk a gát túloldalára, magunk maradunk. Azt mondja, bajba kerülünk, az embereink nem, az ő emberei nem fognak értünk jönni. Kérdezzük már meg. Igen. Igen, semmiből jelentett meg a lényeg. Halting the spread of the outbreak but leaving large sections in ruins and condemning countless lives. And the intervening 20 years have only made Londinion more hostile, not less. So my people will not be coming. Megértettük, szóval Shannon apja miatt nem jönnek értünk. Már lebombázta itt az egész űrkikötőt, és sokan meghaltak. As a rule, I don't put my people in any more risk than is absolutely necessary. We've got it hard enough out here. So, no, there will be no cavalry sweeping into the rescue. We'll do our best. I'll leave you to your preparations then. You can find your equipment in our armory. Fegyvertárba kell menni. Torony aljába van. It's my personal suggestion you make a beeline to the nearby Assisi plant. It contains one of our field caches. Van valamilyen rejtekhelyük is. De nem tudjuk garantálni, hogy nem lesz benne olyan lények. A robot belemegy. thank you, Commander. Percival, you all set to hook into their comms tower? Should only take a few minutes. Let's get this done and get the hell out of here. Percival will be scanning the city for our samples from here. When he finds one, he'll transmit the coordinates to us out in the field. No argument here.
Head over to the armory and gear up. Once you're done, we'll meet by the... Igen, fel kell szerelkeznünk. Azt mondja, a fagyás rosszabb lett. Mi van? Kevesebbet sebzünk. Fagyás. Fagyásunk van, de miért van fagyásunk? Jesszus Isten. Ez termikus ruha. Akkor felvegyük azt, mert úgy láttam a játék. Akkor valami nem nagyon tetszik. Attól jobb nincs. Na jó. És nem tudom, hát pedig termikus ruhának kéne, hogy legyen. Van 2 betegség, jó, gyorsan megoldjuk. Nem akarok 2-t, elég 1 is, remélem van rá valamink. Itt van. A fagyás meggyógyítva. Na, megjöttünk a fegyvertárba. Tárjuk be ezt az ajtót, mielőtt a karakterünk összeesik. Súlyzom, nem kell. Vészhelyzet készlet. Na, úgyis azt féltünk el, hogy elvileg akarunk. Történt, elvigyük. Ó, a minigán. Szerűség. Azt mondja, adjak nekik egyet. Ó, az csukva van. Nem is figyeltem. Na, semmi gond, gyorsan kinyissuk. Valami jobb fegyvernek kéne akkor elvileg benne lenni, ha be van csukva. Na. Ez. Egy 3-as. Na. Nem baj, van egyesünk, úgyhogy ki tudjuk nyitni, semmi probléma. Hát nem mondhatnám, hogy túl erős volt az a fegyver ott benne. Az 54-es. Ilyenünk van, de az csak 30-as. Gyorsan elvigyük. Sírkő nem kell. Kalibrált soti. Na, add ide. Ó. HP. Hát, ez nem igazán jó. Pokoli akna, jó. Ez 34-es, na, jó, adj ide minden, kész. Ezt a ruhát kell felvennünk, pedig ezt nem mondhatnám, hogy termikusra jó. Antiszenon egyenruha. Azt mondja, ez 15%, mínusz 15% sebzés idegenektől. Automatikusan használja az életerőt, igen. Na, de viszont elég jó képességei vannak. Mondjuk annak is, na jó. Annyira leveszi a sebzést az idegenek ellen, és megint van valamilyen betegségünk. Milyen jó vég van a karakterrel. Hipotermia. Király. Ez a bolygó egy kész katasztrófa. Hopp. Pont egy darabban belőle. Az igen jó.
Milyen rumli van itt? All set on your gear? You ready to do this? Aztán, hogy kétszer álljunk, akkor... We're ready when you are. Ezt a fegyvereket nézzük már át gyorsba. Ez 76-os. Igen, ez 36-os, na azt lecseréljük az 50-esre. Azt mondja, ha tudnám, hogy melyik az hirtelen, de gondolom ez. Azért az csak erősebb. Még 13-as. Ez puska. És hol van, amit felvettem? Ez meg shotgun. Na jó, majd kipróbáljuk, meglássuk mire megyünk. You ready to do this? Then let's get this show on the road. Na, kezdjük a műsort. Percival, everything green on your ends? I am ready. Personal comm should be routed through Kaiser now. You copy that? Roger, loud and clear. Perhaps too loud. Oh, you're a riot robot. Kaiser, take it off. Gyerünk, Kaiser! Code transmitted. You may open the gate when ready. Nem azt mondta, hogy a robot nyissa ki, erre nekünk kell. Alright. On our way into the city. Percival, where are we heading? Running the first sweep. Got one. A Sealy's. Not far. Azt lesz, jó, nem messze van. Processing plant. Gene samples are probably in one of the containers. Hajógyár után van, vagy a régi hajógyár után van, na, nem messze. Na de a kaput becsukhatták volna vissza. Mert azt akarják, a szörnyek átjöjjenek megint? That creature. Baszki. It's dominated. Must be a morph nearby, keeping it under its sway. Let's put it down. Azt mondja, hogy ezt a lényt a terrormorf uralta. Ha, 35 szintű, az szép. Oh, find a use for Now this. I've lost my appetite. More of them. Clean them up. De nem! Nem akarok digipikkezni szekrénye. Systems suggest hostiles in area. Aha, az igen. Milyen érdekes állatok vannak itt. És kifogy. Szép, legalább leütötték. De jó volna, ha már ami megtöltene. Na jó. Looks like the last of them. No sign of a morph, though. Your shipping yard's just beyond the processing plant. Catch with some goodies is towards Azt mondja, fedez opcionális, hogy fedezzük fel a bázis. Close enough for you to dial in the location of those samples from here? Yes, they're faint, but I'm detecting multiple valid Mely bázisra gondol erre? Ahol vagyunk? restore power to the containers. Jackpot! Get down there and collect as many as you can. Hát ez gyors felfedezés volt, nem azért. Semmi nincs.
Látom 3 minta van. Ó. Fegyverraktár? All that junk you're hauling is Na, megint egy zárva van. Fegyverajtó. Vagy a fegyvertartó dobozna. Semmi, de jó. Nagyon nem jó. Na jó, hogyha velünk kicseszni a játék, hogy a legvégén kell szerint egy egyes. 3-as. Nincs is olyan. Mondom én már kezdi. Seriously slowing you down. Ó, van itt lőszer. Akna, mindent felszedjünk. Na jó, próbáljuk meg még egyszer. Nem fogja adni, akkor meg... Itt hagyjuk. Na. 91-es shotgun. Na. Az a shoti jobb, mint ami nálam van. Nem, ez 92-es. Ez mondja 12-es tárja van, 60 a tűz gyorsaságja. Ó. Szóval mégiscsak gyorsabban támad. Ez ugyanoda visz vissza, jó? Munkás overall. Na, az hiányzott nekünk. Nincs a medkitbe semmi? Albino terror. Mi van? Az igen. Még ez a legerősebb fegyverem szerintem, és így elnézve nem sokat sebez rajta, bassza meg. Egyél szemét. Köppenyes terrormód, de jó. De bazd meg, hogy elém áll a robot. Jó, de felhord. Azt mondja, nem tudom legyőzni. Adjuk fel. Dehogy nem hagyjál már békén. Halucinál.
Aztán lesz mintad, na. Király. Egy megvan. Másik is megvan. Közben felvettünk a harcikést is. Megint fagyásos sérülés van, azt akartam megnézni gyorsba, hogy van-e valamilyen betegsége. Hopp. Persze túlsúly. Az csak a szokásos. Még eddig nem igazán. Jó ideje nem csinált ezt a túlsúlyt. Szoknya. Szóval lehetünk egy szoknyát, király. Szerállom a karakterre, biztos befagy a segge rögtön. Kezes lábas. Kis lőszer, fegyverdoboz. Ritka nehéz. Az igen. Hát igen, ha Kaiser lejönne onnan, akkor át tudnám. Azt mondja, hogy az űrkikötőben van egy terrormorph minta. A gyors utat felrobbantották kikötővel együtt. Hiszen a város alatt vannak gőzalakutak, amik lehetővé teszik a megközelítést. Azt mondja, a robot se tudja, hogy honnan tudja ezt az utat. Az igen. Még a robot se tudja, bazd meg, honnan tud ilyeket. Na, itt legalább védelembe vagyunk. Na király. Nem fagy be a picsánk. Azt mondja, ez egy Lazarus növény. Can't be cultivated anywhere but Londinion. Real marvel. Azt mondja, ez csak Londinionban lehet találni, sehol máshol a világon. Nem tudom, mit tartja piócákat idelent. Ó. Fejvadász őrsisak, ami ritka. És megkérnénk mindenkit, hogy távozzon az útból.
Nagy várakozás. Legalább csoda, hogy azok nem bántanak. My God, look at it. A Lazarus in bloom. You know, we might be some of the only. What's happening? Figyeljük meg a növény. Seen this? Az igen. Na de basszál már, növény. Ből jött ki ez a szar. Oh my God, the heat leeches are terramorphs. What? No, it can't be true. Heat leeches are everywhere. They live everywhere. That means terramorphs. Oh my god. You just saw that, right? You would tell me if I was losing my mind. Megmondjuk, meg elment az Heat eszed. leech became a terramorph. The pests that have snuck onto every planet A hitlicsel igen. Terrormorph lett. Heat leeches hide out in ships, sneak away after landing, and then, with time, they transform. Ja, hajókon mellétőzködnek meg We mindenhol. just found out how terramorphs move between planets. Ezért nem jöttek rá, hogyan mozognak a terrormorfok a bolygók között. That I don't have an answer for right now. But if they share a genome, like most nymphs and adults do, the microbe should have no problem dealing with heat leeches and terramorphs. The Aciles we'll have to look into. But given what we know about the creatures, I mean, I wouldn't be shocked to find that they've got an appetite for both. A mikrobák biztos, hogy elpusztítják a terrormorfokat, de az észreveket egyenlőre nem tudják. No, Lazarus plants can't grow anywhere but here, let alone blossom. People have tried. Plus, if what we just witnessed was happening anywhere else, well, it wouldn't just be Londinion lost to these things. What we just saw, it must be some kind of alternate growth method. One that winnows 70 years of maturation into seconds. It's incredible. Pretty major is right. But if what we just saw, if that's possible, the Lazarus plant, it's clearly an accelerant for the terramorph, a heat leech transformation process. Make one into the other in an instant. But that means if anyone knew about this, they could trigger a terramorph Ja, spawning. még ahogy nem tud senki You could erről. sneak a leech into a city, or even multiple leeches into a place like New Mert Atlantis. becsempészhetnék a piócákat új Atlantisba, és ott The attack on átváltoznának. New Atlantis, does this... Could someone have set that up? Me neither. You'd have to know this all exists, first and foremost. Well, we're never gonna know if you don't catch that thing. Get after it. We may proceed. Go! Na, akkor viszont meg kell ölni a terrormorfot, és folytatni a küldetést. Hitlicher, na, te vagy a hibás. Ő belőlük Sources like this are more useful than people give them credit for. lesz ugye terrormorf. Megint extrém hideg van? Azt mondja, az ajtó hozzáférhetetlen.
Hát nem akarja felgyújtani. Na. Mindegy, meghalt így is. Szövet minta, szövet ragasztó, meg valamilyen szer. Hát igen, még kis muzsika ment közbe. Vagy egy ember. Sushi van nála. Nézzük meg gyorsan körbe, itt is van valaki, digipik van nála. Oda se lehet felmenni, mondjuk az érdekes, ott pedig van valamilyen állvány, hátizsák állvány. Jó, az üveget nem lehet átlőni. Miért nem lehet átmenni az ajtó? A sérő nyitás, vagy hozzáférhetetlen, pedig elvileg be lehetne menni. Ja, valaki benne volt az egészbe. Captain, do you understand what it is we just stumbled on here? Exactly. Someone saw the Lazarus plant in action and used it to trigger the attacks. Ja, valaki látta a növényt működés közben, és így akarta elpusztítani a várost. Sort of thing that'll keep you up at night. And the sort of thing whoever did this probably didn't expect us to uncover. Makes some sense, actually. Tau Ceti was likely their first test. Someplace remote where no one would question a few settlers going missing. Ensure the big show, the attack on New Atlantis, would be a success. And the timing of that one. It couldn't have been just luck that it happened right when we were asking the cabinet to do something about the Terramorphs. These attacks. I think someone planned them to set all Az háttal van ez, mert beállt közénk, úgyhogy igen jó. Ja, de az előbb azt mondta, hogy ez a növény csak itt nőhet. Azt mondja, ha valaki talált rá módot, akkor máshol is termesztette. Na végre, az megfordult, de ez még akkor is közöttünk áll. Ja, most mindenkit felsorol, hogy ki lehetett benne. Let's save the discussion for when you all aren't standing in the universe's closest equivalent to hell frozen over. If we're gonna do anything to prevent more Terramorph attacks, human cause or otherwise, we need that final sample. Roger that. Nagyon szükségünk van az utolsó mintára. Get us into the spaceport? The entrance is this way. Be kell jutnunk az űrkikötőbe. Nem tud elegendő energiát biztosítani, hogy kinyissa az ajtót. Hát onnan fentről.
Supervisor, see if you can't find another way to get it open. Roger that. I have restored power to the office entrance. You may proceed. Na, most már bejöhetünk. Why are you bothering to carry all that junk? Milyen szemét? A HP-t vettem fel, azt mondja nekem, hogy szemét. Jaj, a digipikkes megint. Aha, az nem jó oda. És az se jó oda. Akkor így. És miért kellett ez? Digipick? Sebzés ellenállás van benne. Meg egy kis víz, meg aurora. Na jó, hagyjál békén. Ez... Orvosi készlet. Steve. Whisky van benne, meg őruha. There's the control panel. Still looks operable. Of all the things to survive. Semmi. Nem volt olyan nagy cucc. Itt minden zárva van? Na. Borjuhús. Saláta, lencse, az igen. Egy kis pénz. Tép, mester. Mester szint kell a széfhez? Na, adjuk meg neki. Kíváncsiak, hogy mi van egy ilyen mester szintű szekrénybe. Érdemes amúgy erre rakni a pontot egyáltalán. Azt a betyár mindenit. Így. Van kettesünk? Van. Ajaj. Na jó, mert van két egyesünk, még marad. Lőszer. Van milyen fegyver, van benne egy kis kredit. Beowulf, 62-es. Na, hát mondjuk, hogy talán megéri. De nem olyan biztos az. Azt mondja, óraindítás szükséges. Azt mondja, hogy a több rendszer nem érhető el. Aztán a külső bunker energiaellátása helyreállt. Azt mondja, vészhelyzeti felvevőt talált. Aztán kérvényezik el az evakuálást. Ja, mindenkit van ebből a létesítménybe.
Ja, az apja tudta. Grab that recording. We should talk. Hogy mi folyik itt. Vagy na rájött, hogyan változnak át a terrormorfok. Hey Victus. He destroyed this place. Killed these people. Ja, azért ölt meg mindenkit. TikTokba tartsa, amit megtudott a növényről. And all this a secret. Didn't he? De kb. Hát igen. He saw the potential of the plant as a weapon and hid it away. He killed those people. Condemned this city to keep them from sharing what they might have seen. He was Oh, you make it sound like a miscalculation when in Szerelem nem reality it was tetszett. an unmitigated disaster. And look where we are now. Oh, some secret. a calculated loss. These soldiers for the rest of the galaxy. That sounds exactly like what my father would do. But it doesn't. It can't justify Ja, slaughter. igaz. But I guess that's just another part of his sick legacy now. He thought he Ja, was hát a protecting us titkot a all, sírjába vitte. taking the secret to his grave. Only he didn't succeed. Now someone else knows about the Lazarus plant and is using it exactly how he feared. Ja. Ja. Megint meg tudjuk mondani, hogy az apja életben van? Right. Settled systems are counting on us. Azt mondták, hogy nem szabad elmondani, mert hatással lehet a küldetésünkre. Kaiser, try it now. Unlock successful. Guys, your sample, it moved. I'd be real careful out there if I Azt mondja, a mintánk megmozdult. Óvatosak legyünk. Eyes peeled. Mintánk megmozdult. Hát... Lesznek itt problémák. Kiegyensúlyozott puszpek, hát jó, pénz miatt megérne ide. Ó, fegyver. 15 000 ér, na persze, 15 000 ér, de ha én ezt elviszem egy boltba, fogjuk érte kapni a 600-ot. Orvosi készlet. Kredit. Na, elég sok kredit volt. Király. Kapcsoló. Még buszpek. Aránylövedék. Lézerpuska. Na, mondjuk az nem rossz, van hozzá sok lőszer, vagyis na, a 20-as szint, ami nálam volt, az elég kakui volt, de legtöbbször jó jött, mert sok lőszer volt benne. Nem vettem észre, hogy valamit csinált volna. Hát, hogy lassítja az Aurora az időt. Az igen.
Sebzés ellenállás. Na jó, van olyanunk, úgyhogy majd meglássuk, hogy mivel álljunk itt szembe. Terrormód. Kell az a sebzés ellenállás, de kurva gyorsan. Meg sebzésre... Így. Miért üres ez a szar? De ember, vasz... Hogy a faszomba hívnak Kaiser? Bazd meg. Azt mondja, ne bántsatok. Azt mondja, valamilyen jelet küld a lény. Kifogy ez a szar, pedig ez jó, el tudom vele kábítni. De miért nem töltött... Ember! És megint elé már, nem hiszem el, bazd meg a mobokat ebbe a játékba. Amácsúnya, kár is. I guess we should grab that sample while we can. Good. Now just stash that sample with Kaiser and we're done. Final sample secure. All wrapped up. Time to get the hell out of here. Percival, you should unplug and find somewhere we can talk. Privately. On it. See you soon. 41-es bázisra vissza kell mennünk. Ott is ott ment valami. Hol van a másik, amit lelőttem? Érdekes. Az is, hogy nem engedi beszkennelni. Három állatvilág faj van, ezt nem engedő be. Beszkennelni ezeket. Trónörökös. Mind az oxigén válik el egy kicsit. Na, félig megvan.
Mindjárt leugrunk innen, csak töltsem már vissza egy kicsit az oxigén. Look at all of you. Back from the underworld. Azért visszatértünk az alvilágból. Towards the end there, but it sounded like this was a success. Got everything we need to put this plan in motion. Can't be positive until we run some tests, but knowing that the Terramorphs have been masquerading as heat leeches all this time is a big find. Ja, nagy felfedezés, igen, ezt már tudjuk. Now that we know what we're dealing with, not less. Agreed. Plus, I don't think you're gonna have to push real hard to get folks on board with cleaning up one of the galaxy's greatest pests if this is what they're capable of. But none of that's getting done without the samples. You do have them, right? Kaisernél vannak a minták, nem nálunk. Ah, best place for them. Now, my connection might have gotten a bit fuzzy there, but do I have it right that Victis knew about Igen, this Victis implant? tudott erről a That's növényről. what it sounded like. Guess the old admiral must have told someone what he learned. Even he's not clever enough to pull off an attack like that from the great beyond. Ez milyen hazugság? Victis nem lehetett benne a támadásba. Akkor be van zárva, és senkivel nem beszélhet. That's putting it lightly. But it's clear someone knows about the plant and realized what ends Ja, up valaki put tud a towards. növényről, és tudja mire We need to használhassa get these fel. samples back to the lab and verify we'll be able to handle cleaning up the leeches as well as the terramorphs. But in the interim, do you think you could look into what we uncovered? See if you can turn up any information on who might have committed the attacks? Tudjon meg arról, hogy ki követte el a információt, hogy ki követte el a támadásokat? Thank you, Captain. Once you finish your investigation, we'll meet you outside the cabinet chambers. They're gonna want to hear this. Take care of yourself. No telling who might be involved. Ja, nem lehet tudni, hogy ki van benne. 12 000 kaptunk. Az szép. Na, vissza kell mennünk a hajónkra, és vissza kell mennünk Victishez. Azt nem tudom, hogy ezen a bolygón hol van valamilyen bolt. Mondjuk a csávok itt áll bent. Tud valamit? Made it to Londinion and back, huh? Not bad. Must have been something damn important you were hunting for out there. Nem tud semmit, jó. Hát... Ezt itt elvitte a hó. ...133. I think you need to get rid of some of that gear. Azt hiszem, meg kell szabadulnunk néhány cucctól. Mi a lőszert? Lökjem ki, vagy mi bajod van, szere? Felbújtó rozobo... Mi? Razorback. Azt elvigyük. Nem kell az nekik. We've got a lot to do before we speak to the cabinet. Let's talk at mast. Ó, pedig valahol volt. Hogy nem volt, itt volt. Na jó, akkor menjünk vissza. So this is Londinion. I've heard the stories, but I've never seen it. Might be interested in. Pillanat a fülkébe kellett volna mennünk, mindegy.
Nézzük meg, mi van nálunk. Az a 38-as Beowulf nem kell már. Ó. Big Bang. 46-os? Hű, a legutóbbi 18-as volt. Na jó, kirakjuk, ami nem kell a hajóra terébe. De gyorsan. Ne húzzuk vele az időt. Ja, azért nézem én, hogy valami nem stimmel. Az mehet. Szerintem az is mehet. Ó. Az éna. Jobb, mint az a legendás. Azért az szép, na. De jó nehéz. Ez... Ó, az is... Antibalisztik. Fejvadász ruha. Értékei... Kurva fent vannak. Kurva nehéz. Elvileg 26 000 ér, elvileg. Mennyi kis pisztoly van nálam? Drumblir, ilyenünk van valahol. A soti. Ja, hogy ez más. Más és más lőszer megy bele. Hatvankettes. Az 97-es. És ami nálunk van a soti, az hanyas. Ha meglelném, jó is volna. Ez 57-es. Van itt egy 90-es, úgyhogy ezt kitegyük. Hol az a retkes shotgun? Hát nálam volt. Na mindegy. Az marad. Fiziki 190. Hát, na jó. Ebből 2 van nálam. Sebzés célzás közben, meg dupla sebzés okoz teljes életerővel. Azt a Big Bang, hát a Big Bang-est, meghagyjuk kipróbálni.
Valamit kitettem, megtesz a macska. Jó, igen, csempészár van nálam, tudom. Köszi. Ha tudnám, hol lehet eladni a csempészárat, akkor király volna. Our scan detected contraband on board. Okay. Halt and prepare to be boarded. Be a lot All better illegal and if stolen goods. Igen, minden illegális és lapottál elkoboznak. you know me so Good. well, Dad. We don't need any more So- trouble today. What do you say? A plüst megint, a plüssel nem tudom mi baja van a játéknak. Sounds like he's got more work. Szia, úgyis visszaveszem. Köszi. Na mindenki, megyünk itt, vagy boltot eladjuk a lomot. Nagy csoda, hogy nappal van legalább egyszer. Hát most sincs teljes nappal. Aha, mi a hirtelen sötétedett? If it belongs on your oh, please take a look. Elad... A hajóból adjuk el, igen. Azt nem kell. Ő az biztos nem. Na viszont akkor azt adjuk. Szerintem a kicsi, ez elég jó amúgy. De helyett is van nagyobb. Es 92-es. Ez ezret ér. És 200 van nála. A ruhákat és nem hiszem, hogy el fogjuk tudni adni neki. Ez is 200-on felül. Na jó. Na, ez is jó. Appreciate the business. It's amazing what bosses are. Ott nem semmi. Elugrom még a kereskedelmi negyedbe, és ott is eladom pár dolgot, és utána megyünk tovább a célunk vele. I'll have something for you when you have a moment. Please, if you experience any issue, welcome to UC. Oh, well, Elad. Na, a mikrocell az kell. Dracula.
Könyveket mindegy, azt meghagyjuk. A kis csajnak a hajón. Kábítóakna, pokoliakna, mérgező gáz, na jó. Semmi. Semmi. Laboratóriumi köppeny. Aha, ennek van esélye. Telepes puncsó öltözött, plusz 10 életerő. Hát tudod, hol tedd a 10 életerődet? Ez 99. Na várja, ez. Meg ez. Ugyanaz. Csak az erősebb. A 100 azt meghagyjuk. Az 59-es az kell. Na jó, menjen Soti. És akkor gyorsan a hajóról. Tudod, ez léteres látószög. ...125. De volt egy ilyen, ami 300-on felül volt. ...500 pénzon a csajnál, most nézem. Az már nem igen erős. Na nézzük milyen hajó, a hajó milyen ruhák vannak. Semmi. Shopit meghagyjuk. Jó. Right. Come back if you 205. need something else. Nem tudom mi van nálam. Amit el kéne adni Welcome to még. UC distribution. Some... Gyorsan ne legyünk túl a határon. Yes. Hát, jó. Menjen. Azt, hogy nem próbáltam ki, úgyhogy addig meghagyom. Hát nem tudom, mit tudok eladni. Na, kipróbáljuk, na jó, az kis súlyos You're semmi. always welcome back if you don't mind a bit of a wait. Na, közelebb utazunk.
Van felettünk, nem erre, hanem mindig hátunk mögé. Na jó, kérdezzük meg a csávót akkor a pincébe zárt csávónkat. Well, what a pleasant surprise. When I heard you and Hadrian were headed for Londinion of all places, I presumed you must be onto something big. Did you find what you were looking for? I haven't been to Londinion in many years. Why? Is there Ah, some way I can persze, give hülyét csinál assistance? magából. De nem is Able tudna to semmi. uncover what you were looking for. Good news then. So, what exactly are you doing here? Plenty still to be done in defeating the Terramorphs, no? Did you? Well, I don't know what you think you heard on this recording, but I sincerely hope you didn't come to the wrong conclusions. After all, given the Cabinet's current state of anxiety, they might misinterpret such a discovery to mean I could have been involved with the attack. Hát ja, jó Perhaps I gondolod. can convince you to keep this among us. Hát nem tudom meggyőzni. Of course. Azt mondja, persze, hogy Do nem tud I semmit. look like No I'm in persze. any position to do what you're describing? So I'd very much appreciate your agreement to not share what you found. We wouldn't want anyone else jumping to conclusions now, would we? You know, you're far more clever than I expected. You want to hear the words, then? I did it. The Terramorph attacks on Tau City. New Atlantis. My doing. Years of coordination between my associate and I. Figuring out how to deploy the Lazarus plant's pollen outside of Londinion. Learning to Azt mondja, synthesize ő és a társa. Volt. Ah, az igen, ő itt van bezárva, és akkor is van egy társa. Being as clever as you are, I'm sure you have thoughts on why I might do such a thing. Igen, a félvilágot lerombolja. All in due time. First, I want to see if you're truly as astute as you appear. So why would someone like me go through all this trouble? You can be more right. The attacks were a correction. When I discovered the plant, I did consider handing over what I'd found, but we were at war. And I couldn't risk information that dangerous falling into the wrong hands. So I ordered the bombing of the Londinion spaceport, fixing two problems at once. Ja, igen, ő rendelte meg el a bombázást, megállítsa Sealing away knowledge of the plant's a potential. járványt is, meg hogy ne tudja meg senki, hogy mire képes ez a növény. Simple to say now, but with the outbreak raging from a barely understood source, the moment demanded quick action. So
I did what was required. I removed the dangerous variable from an already catastrophic war. But then, as the war ended, my trial, my execution, I made a decision. After all, I'd given everything for the colonies. My life as I knew it included. And what did I get in return? Was there any effort by the UC to protect my legacy? My daughter's legacy? No. We were sacrificed when all we did was serve. So I kept what I'd learned and arranged the attacks to set things right again. My daughter. She becomes Ja, a hero. azért előzte meg a I become támadást, a hogy trusted a advisor, lánya, hogy having found hős Kaiser, legyen. the research team, and cement my new position of influence when I hand them the name of the person responsible for the attack on New Atlantis. The dear departed Dr. Reginald Orlays, the associate who aided me all these years, and whom I always slated to take Azt the mondja, fall. Reginald, aki meghalt, de elvileg ő életben van, és őt akarja bűnbaknak. His decades on the run brought to an end by another unlikely hero. You. Ja, ez az. Csak minket oda küldött az idióta, és Chow ugye megölte magát. Öngyilkos lett. Baszd meg! A kis mocsok tetű. Can't remember the many lives you've taken. Orlays was the man whose death you brought about around the moon of Etheria, the pilot of the Na, Warlock. csak ilyen Man I had to visszaemlékezés. eliminate to hide my secret. Na ez az. It wasn't easy. Ja, hogy tudta koordinálni innen a dolgokat, amikor itt van bezárva. People will do whatever they can not to deal with you. They wanted to pretend I didn't exist. And so I used their blind eye to my advantage. Still, establishing a back channel to Orlays via the UC recovery teams was painstaking work. I've led campaigns less nerve-wracking. They believed they were luring in wanted criminals, but were in fact delivering precisely encoded slates, filled with instructions invisible to any but their recipient, dropped off at just the right moments to fall into the proper hands. All without the UC realizing whom you were actually dealing with. Slow work. Ja, But as you egy can see, mocskos szemét állat a csávó. there are no heroes without a villain. I simply arranged the opportunity for us to overcome one and become the other. And we all benefited. It's why I had Orlays reprogram Kaiser. Had that old machine guide you to where I found the plant all those years ago. I went to great lengths to ensure your and Hadrian's success. And look at the results. I know for a fact the Cabinet's planning to honor both you and Hadrian once this is all done. Isn't that preferable to languishing away in obscurity? Running jobs on the tail end of nowhere for the Vanguard? With only the vague hopes of perhaps earning the right to buy a home in the well someday. I'm simply looking for you to acknowledge the truth. And let's not forget the importance of our actual endgame. Eliminating the Terramorphs. Securing knowledge of the Lazarus plant. What we've set in motion is going to protect thousands, maybe millions of lives. I'm simply requesting one more life be protected. Azt mondja, annyit kell, hogy védj meg I've őket. already Na sent biztos. along the evidence of Orlays' role in the attacks to the Cabinet, leaving out my own involvement. All I ask is that you confirm as much to the Cabinet. Tell them that it was Orlays. Na persze, mi mondjuk meg, hogy csak a Chow volt,
Egyedül, és ő nem volt benne semmit. Long list of threats to the UC. This needn't be the end of our good works together. And how many have you killed to get where you are now? There are no great works that don't cost lives, Captain. Whether it's winning a war or digging a tram tunnel. So we sacrificed a few dozen in the attacks to possibly protect millions. That seems like a fair exchange to me. I only Persze, feláldoztál néhány ezreket, hogy milliókat mentsél meg. leave my name out of the discussions to come. Na biztos. Hunting down criminals and other threats to the United Colonies. Azt meg el akar I neki expect munkákat you'll adni. give me a bit more free range once this is all over. You would help me, like you did with Orlays. Track them down and keep them from Na doing persze, és harm to onnan the tőle megint United nem Colonies. baszált. Olyan, mint a csáva. Possible though, if the cabinet learns I'm the one responsible for the attacks. That is a pity, Captain. But I'm in no position to negotiate. Though we needn't be enemies, you and I. Just think about the opportunity I've provided here. There are more on the horizon. If you do the right thing. Egy mocskos szemét. Akkor is a csávó. Authorized personnel only. Your friend has to stay here. Can I help? Milyen személyes kérdést lehet Ask neki whatever feltenni? you like. Exploration is my entire life. I consider it both a career and recreation. That being said, I will make a confession, but you have to promise to keep it between us. Before I graduated from school, I was in a band. And no, A I don't rockbandában mean volt the benne, school az igen. band. I mean, a rock band. We called ourselves Ironic Comet. A ridiculous name, I know. But we were just a bunch of teenagers getting together and having fun. And before you ask, no, I wasn't the lead singer. I actually played the drums. The band never really went anywhere, of course, but those were good times, and I remember them fondly. Very well. Next. Time to go? Ja, megyünk innen. Off. When you have a moment. Da-da-da-da-da. Na, itt vannak ezek ketten, itt a Shannon. Perfect timing. We just got in. So on our end, good news. The microbe and the acyles are both as effective against heat leeches as they are against terramorphs. Ja, Means either plan should work for clearing those critters off our worlds. Considering what the Lazarus plant is capable of, I don't think we can deal with those things fast enough. I already sent along info to the cabinet to get them up to speed. So what about your end? Did you find anything? Igen, az apád itt van a pincébe. Azt találtam. És ha azt mondjuk, hogy Victis volt, azt úgyse tudja, hogy az apja volt, tudja? Csinálják az élmentést? Nem szabad neki elmondani? Én az apja? So, did you turn up anything on the attacks? Any idea who might have been involved?
That seems unlikely, considering he's been dust for about 20 years. I'm sure the captain just misspoke. Right? If you said my father was still alive and using terramorphs as weapons, I might think it's time for a psych eval. So we just misheard you. Félreértettük, persze. Mondjuk el csajnak. Lehet nagy baj lesz ebből. No, no, that's impossible. He's gone. My father is dead. Az igen. Certainly putting it mildly. Alive. They Victus is alive? How did you find him? Not important? My father is alive. I need you to tell me right now how you found that information. Wait. You knew he was alive and didn't Igen, tell us? tudtam, és nem szóltam nektek. You were sworn to... You swore. You were just doing your duty, weren't you? Yeah, I guess I, of all people, should know what a burden that can be. Doesn't mean I'm not mad. But I guess you letting us know late is preferable to never. Now at least we can inform the cabinet and let them deal with him. I honestly don't know. If it were me, I'd make damn sure he never spoke to another human being again. But I may be a bit less than impartial. But for the wanton murder of civilians, I doubt anything's off the table. I'm sure he did. But he killed dozens of people. And I'm not about to let him get away with something Na, like that. saját apját. But Le now, akarja tartóztatni. No. now I guess we've got our answer. Nothing left to do but put it all in front of the cabinet. Any last things we needed to discuss? This might be our last opportunity to talk things through before the cabinet weighs in on a decision regarding the terramorphs. Asilies aren't hostile to humans, but they are megafauna. If someone decides to pick a fight with one, it could get ugly. But they've already been spread far and wide once before when the UC was raising them as livestock, so the risk of introducing them to Kockázat new worlds minimális. is minimal. Ja, azt Using kell them to ezt clean up the vetjünk terramorphs be. and leeches, though, it's not going to be nearly as expedient as the microbe would be. De nem lesz Given olyan what we célszerű, know mint a now about the mikrobák. Lazarus plant, the speed of the job does matter. But going with the Asilies, we're at least dealing with known De a risks. mikrobákra nem tudja milyen hatásuk van, de az énszeresek, vagy az Akeles, az biztonságos. They are. Microbe needed minimal adjustment to account for heat leech anatomy. And the Asilies seem like they're even better at tracking leeches than morphs. Hell of a sight to watch, though, when they catch them. Like an open airlock guzzling angry spaghetti. Kács. Microbe is going to make the cleanup a whole lot quicker. If we're concerned about this Lazarus plant getting deployed again, that's the way to go. A The mikrobák cabinet can secure the gyorsabbak. Lazarus plant, and then we're not risking any surprises when it comes to dealing with a microbe. You're being paranoid. You know the science. You know we can make this safe.
I do know the science. I also know math. And a 1 in a million chance of a mutation isn't 0. So I guess we're still in discussion. Probably best. And here we go. Na jó. Szara is megérkezik a végére. Welcome back, all of you. I wish we were meeting under better circumstances. But according to Hadrian's report, and the second one I just received, it seems the Terramorph attack on New Atlantis was no Igen, random tervezett occurrence, támadás volt Atlantis but a ellen. planned strike. Is what I'm reading here true? My God. An attack? Using terramorphs? How is that possible? You will all receive a full briefing once we're done here. So then, is what the second report claims correct? Did Reginald Orlays commit these attacks, Captain? Orlays? Ja igen, mert sajnos nem mondtuk el. Na hol van? Just take care of what you've got to and get back here. Na jó, akkor nem lehet. Was Reginald... Mondhassuk, hogy Orlays volt, de mondhassuk azt is, hogy a Victis volt. Hogy csengementes biztonság kedvéért. Nem, hogy hülyeség, de inkább legyen. És azt mondja meg itt hol az én mentésem, de a faszé fel áttérje ez a hülye. So was Reginald Orlays It's true, ma'am. I heard the recording myself. My father figured out how to use terramorphs as weapons. He did what? That's impossible. He doesn't have the kind of access to... Clearly, he made his own access, Chief Sarkin. Madam President, I have been saying for years that not dealing with that man was gonna end in tragedy. Enough! I hope everyone here understands that what has just been shared is a state secret of the highest order. This information does not leave this room. Ja, semmi információ nem hagyja se el ezt el. Considering Francois Sinon has not left containment for the better part of 2 decades. You have evidence to back this up? It just transformed. A terramorph out of thin air. An invisible weapon. No planet would be safe. Heavens help us. Is that actually him? I'd know that voice anywhere. That's Francois. He knew they could do this. And said nothing. He's a sociopath. Plain and simple, ma'am. Officer, please collect that recording. Yes, ma'am. Begging your pardon, Captain. We'll, of course, be launching a full investigation into how this could have happened. Though I have little doubt the Admiral will be quick to share all he knows on the subject once confronted with that recording. Chief Yassine, can you send one of your interrogators to have a little chat with the Admiral? I'll issue the order immediately. Good. Combined with everything else you all have uncovered. Well, I don't think the United Colonies can thank you enough. We failed the people of the colonies by not dealing with Vevictus sooner. I intend to rectify that mistake immediately. Kérdezem, mi fog történni vele? Kabinet majd eldönti, jó?
That's truly disconcerting to hear. But cutting off Vae Victus's contact with the outside world is likely to be just the beginning of his punishment. Igen, minden kapcsolatot megszüntetnek a külvilággal. Maradjon bezárva, de maradjon életbe. Hát elég sziopata, ciao, hát nem tudom. Azért nem akarjuk, hogy a segítőnk haragudjon ránk. I'm not sure I see why someone with UC blood on their hands would merit leniency. But I will note your request when the decision is made. Now, with our villain unmasked, we can attend to the other matters at hand. With the threads you've brought together here, the Lazarus plant, the attacks, the heat leeches. The three of you have likely spared thousands of lives. But it now falls to the cabinet to ensure this can never happen again. As such, the cabinet will be securing the Lazarus plant on Londinion. All materials related to the plant will be classified to ensure no one else learns its true nature. Igen, mindent titkosítani fognak Londinionon. Király. Well, luckily the natural hostility of Londinion makes keeping out trespassers relatively easy. But we'll ensure its growth is contained, that access to the plant is only permitted via highly regulated clearances, and that Növelik a jelenlétet, csapat jelenlétét és megfékezik a növény szaporodását. Többi frakciónak részt kéne venni, vagy írtsák ki a virágot. Ha valaki hozzáfér még egyszer, akkor ugye tudják megint szaporodni, jönnek a terrormorfok, de kiírtják a virágot, akkor kész. We're already discussing the elimination of one species, Captain. Explain to me why you wish to eliminate another. That's only a partial solution. The UC should involve the Freestar Collective in the operation in an attempt to remain as transparent as possible. And once Vae Victus has been dealt with, this problem can end here. And allow us to focus on the grander task to come. Very well. We'll clean up the plant. Thank you for the suggestion, Captain. So then, to our final topic. The cabinet has agreed to implement a plan that will deal with the Terramorph, and now also Heat Leech presence on human worlds. Igen. In fact, we've already begun enacting measures to check all UC ports and settlements for undiscovered nests. But we all understand this is only a partial solution. The project we're embarking on will be a long and difficult one. So our first step must be deciding how exactly this all will be handled. Madam President, this microbe is clearly too much of a risk. The Aseles are the safer approach. To someone with limited knowledge of biology, perhaps? The technology behind the microbe is solved science, Madam President. It isn't dangerous. Using it to wipe out the Terramorphs would be the quickest path to protecting humanity. And fast results always lead to the best outcomes, don't they? As you can see, there remains debate among the cabinet. Ők is ellenkeznek, hogy az elkeresztegyen vagy a mikróbák, ami We've been having similar debates tünteti a terrormorfokat. but the captain has yet to weigh in. I see. Captain, I know this may not be your area of expertise, but we'd like to know your take on the matter. I believe we have a responsibility to do something, yes. Heavens forbid, years from now, someone reopens the Pandora's box that Vae Victus discovered. It falls to us to enact every measure required
to ensure that day never comes. I'm in full agreement. No need be delving into unpredictable sciences. Here's hoping they'll be kept on a short leash. That, madam, is most certainly the plan. Order, please. And Major Sinan? Dr. Walker, you'd find this acceptable? We trust the captain's judgment. Then the matter is settled. We'll begin the process immediately. Today marks day 1 for the United Colonies Terramorph Management Division, making you 3 the founding members of the TMD. As befits such a group, the Cabinet wanted to display its gratitude. Today, we will be adding 3 new Class 1 citizens to our ranks. Class 1? For the 3 of us? Are you joking? What he means to say is, thank you, ma'am. Oh, yeah. Thank you, ma'am. It's a status reserved only for those who've dedicated their lives to the United Colonies, or done great things for its cause. Class 1s enjoy an ample credit disbursement, an additional reduction on the cost of colonial goods. And I'm told the penthouse is rather impressive. Az igen. You all have earned it. Now, Major Sinan, Dr. Walker, I hope you two are willing to continue your efforts, spearheading the TMD's research on Mars. We'd be honored, ma'am. As for you, Captain, the Vanguard will be providing much of the on-the-ground support. Na, még fogjuk támogatni őket. Na, As a király. member of both the Vanguard and the TMD, I believe you'll have your pick of duties. Speak to your commander, Tuala, if I recall correctly. He should be able to provide you with assignments going forward, plus help you collect the benefits that come with Taulával kell beszélni. Class 1. On behalf of the whole of the United Colonies, you have our sincerest gratitude. This meeting is adjourned. Okay, that's it. Time to send some. Azt mondja, ideje eladni néhány szemetet. Na, akkor... A főküldetésük, igen. Kicsit megszaporodott. Vagy nem megszaporodott. Nincs annyi küldetésünk, mint volt. Még a tevékenységeknél mondjuk elég sok minden van. Ez nem tűnik el, úgyhogy ennek hagyjunk békét. Zorával lehet beszélni. Jumival beszéltünk, ott beadott küldetést. Mindenki egy beszélni, mert beszélj evel, beszélj aval, beszélj amaval. Itt vagyunk, akkor adjuk le ezt a küldetést. The UC military's lucky to have you. Na igen, megint hülyeséget. Egyen lejjebb kell menni. Az igen. Kell, csak úgy eltűnt onnan.
Nézd már meg, hogy Hello and welcome to Terra. csak kaja van nála? Hát csak az. Tudom, hol lehet eladni a sok hülyeséget, akkor... Nálad? Welcome to if you're looking for the best cut of meat in the settled system, but of course. Ő is csak ételt árul. A csempészállat akarnám eladni, ha tudnám, hogy hol a jó végbe kell. My source. If you have a new story for me, I'm very happy to pay your fee. What a sordid mess. You've got some other sources we've been interviewing, but I'd love to get your take on the record. So there was a mercenary company, the First, and they were involved in taking farmlands from Freestar Collective families. Extortion, death threats, murder, all of it. Is that right? Not going to say. I will never. Azt én nem fogja ever megmondani give ki a up my másik source. forrásra. If anybody asks about you, they get the same answer. Good to know. So all of that? Terrible. But Ron Hope, the Ron Hope, was involved with it at the highest level. All of that suffering was a plot to save Hope Tech from going under using the side effects of a fertilizer he developed. Let me be blunt. The other sources say you killed Ron Hope. Is that correct? Ja, igen. Én költük meg. And all that money didn't help in the end. After all of that, the future of Hope Tech is an open question. Their stock has already taken a beating. Not sure if it's going to go into freefall. Any comment? For what it's worth, I'm rooting for them too. Thanks. If you listen to the news, you'll definitely hear this. And, maybe try not to ice any more CEOs. Just a thought. Nem, próbáljunk meg nem jegelni több igazgatót. Na, persze. You talk and get paid, I spread the news. It's a classic win-win. I have a feeling we'll see each other again. Na jó, hát ezt láttuk. Beszélj rossz, a legendás hajó, hát... Nem tudom, hogy ezt kettő... megpróbálhassuk, most már erősebb hajónk van, hát ki tudjuk ezt innen nyírni. I bet whoever came up with bad news travels fast wasn't taking interstellar distances into account. Az igen. Másszál csak innen, de gyorsan. Villám gyorsan. Na.
Valahol volt itt egy láda. Igen, ott van, amit még nem tudtunk kinyitni. Csak ez lopásnak számít. Csávó ott van mondjuk. Azt mondja észlelt. Jaj, már látom, ott jön a másik. És pont erre jön? Erre jön, hát. Na várj, mert még elmegy. Meglássuk mi van ebbe a lefoglalt rakományba. És aztán mondta, hogy direkt meg fogod állni. Na azért. Papa, semmi... Semmi... Ide jó, király. That last click is so satisfying, isn't it? Ja, kielégítő. Na nézzük mi van itt. Van fegyver, 3-as sebzés, 14-es, na jó, elmész a nyűbe. Semmi... Semmi... Olyanunk van. Front? Tier öltözet, na, ezt elvigyük. Azt mondja, utolsó napok. Már még a könyvet is lefoglalják. Adaptik keret, fúró berendezés. Ó, na mondjuk ezeket el lehet vinni. Felrakjuk a hajóba. Felhasználható a kézművességbe, igen, plutónium. Megint elér ezt a hely, de gyorsan kilökjük a hajónkba. Egyéb. Kazetta, szobor, földgömb, begyűjtött cermőd. Na ezeket jó volna valahol eladni, viszont. Egyelőre itt hagyom, mert nem tudom, hogy hol lehet. És itt van elég sok lopott cucc, ami sokat ér. Na, így is van a hajónkon, és így is cseszegetnek érte. Ó, még több holmi van, na, az király. Na, fogjuk tudni, hogy hol van. Hát úgysem megy el onnan. Csak arra kell rájönni, hogy hol tudok én eladni ezt a lopott holmit. Valahol egyszer el tudtam adni, csak már nem emlékszek, hogy hol. Gyorsan kirakjuk az erőforrást. De ami nálunk van, köszi. Adaptív keret, na király. Így. Mindig elfelejtem, hogy át lehet rakni egybe. Hova is megyünk? Hirtelen? Ja, megpróbáljuk elpusztítani jó a hajót. Ha nem, akkor utána a sztorival fogjuk folytatni.
Ha nem sikerül őt innen el kinyírni. Átvizsgáljuk a hajóra, komoly? Nem vizsgálsz át. Hú, de messze van. Jól volna megkezdeni az ugrást, és nem 5 másodperc. Oh. Bazd meg. Nézd már, hogy elment. Milyen messzire. Na gyere ide! Azt mondja, rossz hely, rossz időbe. Hát, kérdés, kinek lesz rossz. Nézd már, kis mocsok. Hát azt... majdnem. Nem így akartad, de király. Elnéztem, hogy egy gyors lövető. Na de legalább el sikerült őket kigyírni. Nem. Állj már meg, jó Isten nézze rád. $700 kredit? Azt mondja. Azt amúgy van itt te küldetés. Akkor nézzük már meg. Klórét, vas, klószilánk, alán, karony, antimon, meg víz. Na. Nézzük meg, mit kell csinálni, ha már itt vagyunk. Beleolvad a környezetbe a hajó.
Arra van szükségem, hogy bejelöld a küldetést, ami itt van. Őket gyorsan bezárjuk innen. De nem is... Ó, mit írt rá? De rossz menedék. Dég, szemkol, hát szem... Szem nem a hajónkon van véletlenül a... Egy ott hagyott minket? De nem hiszem. Na jó, keresem meg a küldetésbe. Na jó, itt van, és hol van szem? Mondom én, hogy a hajó mutassa. De az a hogy ide mutatta, hogy ide kell jönnöm. Hát ember, akkor már nézzünk már be, hogy mi van itt. Nem hülye a játék. Hajókon van a csáó, azt elhoz egy bolygóra. Ne kérdezd az eltűnt munkásról. Why would someone build a place like this way out here? Na, melyik van a szem? Nézd oda. I hope you're having a good day. It's good to be out and about. Lives get stuffy sometimes. So, Freestar where Rangers. to next? You did their dirty work and then some. So how'd you feel wearing the badge? Well, good on you. It takes a certain type of person to thrive there. Me, I never cared much for being a ranger. Too many of them try to force the world to be only black and white when it's anything but. Take Ron Hope. I mean, the guy's a legend. Before him, Polvo was a desperate, depressing place. Everything he did was to keep his people employed, to keep Hope Tech standing in a backstabbing world of megacorp politics. He's one of the great Freestar Collective success stories. So, yeah, I might be a fan. Azt mondja, rajongó. Tough calling what to do with Ron Hope. Taking his hush money wouldn't have sat right with me. But I wonder what's gonna happen to Hopetown without him. Fingers crossed. As much fun as it is being a ranger, I hope you can start focusing on constellation business. There's plenty of mysteries left in the good old Milky Way to discover. I could really bend your ear when you got a moment. Your ship smells so Na, much better egy than beszélgetést letudtuk. like a lot. Se na The más. Terramorph situation, seriously, hats off to you. When I was growing up, everyone was afraid of Terramorphs. How they could seemingly strike anywhere at any time. The carnage, the destruction. The stuff you've done here could save so many lives. Given time, that'll be past tense. Because of you. I don't know about these Aseles. That microbe would wipe out the Terramorphs for good and certain. I mean, the Aseles? It'll take longer, take more hand-holding, and there's no saying the Aseles will fully get the job done. I hope for all our sake you made the right call. When you put it like that, I guess I see your point. The United Colonies. Hell, everyone and everywhere owes you big time. Even if they don't know it. Na jó. You keep installing new cool things in your ship. It's like Christmas every day.
Mindjárt bezárom valamiket a cellába. Tudunk aludni a cellákban? Az igen. I hope Cora doesn't get too much underfoot. Öcsém, nem veled kéne beszélnem még? Hol lett a küldetés? Csak úgy eltűnt, az szép. Király. Akkor most mi történt? Kérdezd el eltűnt munkásról. És kivel kell beszélni? When I heard this planet was cursed, I thought it was bull. But now, I'm not so sure. I knew taking this job was a mistake. Azt mindenki csak panaszkodik. I'm so bored. I can't get my eyes to focus. Unless something's wrong with the air in this place. My crew isn't lifting a finger until my man is found. Can't believe I bought into this place's crap reform program story. Ja, mit nem csinálok itt? It's my job to make sure the Helios retreat gets built to whatever standard these folks want so they can run this reform program or whatever. But it's also my responsibility to make sure my crew can do their jobs safely, which sure as hell isn't the case right now with one of my people missing. So right now, úgyhogy most vár. Mire vársz? Because I'm not the one whose job it is to keep this place secure. Nem az ő dolga biztonságba tartsa ezt a helyet. Trust the people giving us this job. Don't know, huh? The staff, they're all ex. Azt mondja, a személyzet mind volt This fegyencek. place we're building is gonna be some kind of resort to Azt mondja, rehabilitate other criminals. üdülőhely lesz, ahol bűnözőket rehabilitálnak ez a hely. Type 40 words a second or whatever to keep them from having to commit more crimes. A couple of them already went through the training. Now they want to get this place done to turn out more students. Oh yeah? Can't be worse than the situation we're already in. The boss, Sloane, she's heading up the manhunt, if you can even call it that. Talk to her and she'll get you up to Sloane, a főnökkel kell beszélni. Sure. És hol van Sloane? De javon a hátpártna játék, nem ott ér. A küldetésünkre. Azt mondja, hogy Sloane. De nincs is olyan, beszélj Sloane-nal. Ja, itt van. Az ki? If you're overloaded, we should stop. There's something I need to talk to you about. Jó van, Szara. Az igen. All this intricate work and impressive construction. It's ambitious. Jó székek. Something I need to discuss with you. Répa.
Na, öltöző. Ó, pénz. De boss cigi. Na, az megér. A ragasztó. Hogyha milyen jó kis helyük lesz a roboknak. Vezérelőrúd. Hát mondjuk az jó súly. Az igen, mit milyen szobák vannak már itt készen. A sajtnarancs. Focilabda. Elvigyük. Jó, egy kész szoba már kész van, és be is van rendezve, hogy elnézem, és elég jó néz ki. Ó, szép. Szép. Na vajon mi lehet benne? Vagy mi nem? Ez kell ide, jó? Na, sorry. Először pisztoly. Kis uda. Hát. Something I need to discuss with you. Jó. Az igen. Whatever it is you need, I'm not the person who's gonna get it for you. Azért bármire van szükségünk, ő az az ember, aki megszerzi nekünk. Sloan send you with my next round of painkillers? Can't come soon enough. Digipik. Burgonya az eleszték, az igen. De az egész épületben vannak hárman, és egy fekszik. I'm sorry, love, but the Elios retreat isn't taking new residents right now. We've had some issues. Angel úr, szia! Igen, éjjeles But vagyok. you're welcome to rest up and refuel here as long as you'd like. So long as there's no bounty hunter after you that's going to kick my brand new door off its hinges. That the truth? Because I can't say it's going to be easy work. But if you found the construction crew's missing man, we'd all owe you. This planet is not the most accommodating to human life. It's wild, empty, and the local fauna, well, they're not big fans. Azt mondja, a helyi állatileg nem rajong az emberekért. I will absolutely take your help if you're offering it. I just want you to be aware, I don't expect it's going to be a walk in the park. I appreciate the moxie, but let's just start with the one. First things first. You want to speak to Greg Deanne? Beszélni kell biztonsági tisztel. For our worker, Mr. Killman's trail. He should be able to get you pointed toward Killman's last known location. Épp, hogy elmondani, hogy hol látták utoljára az eltűnt embert. Na jó. Jaj, ez a csávok itt fekszik. Who are you?
else, huh? Well, hopefully, you'll have better luck than I did. I managed to turn up some tracks. Megcsináltad a mai tervedet? Bit of a hike, though. Eleget jártál már most? Hát, ja. Azt elhiszem. Na, de legalább akkor sikerült letudni a mai There was a teendőket. cave system I scanned nearby, but I got attacked before I could look any further. Next place I was planning to visit once I was on my feet again. Barlangrendszer. Be kell mennünk. Miért? Mennyi állat van ezen a bolygón? 9? Az igen. Nem keves. Az igen. Csak... I suppose we can all sleep soundly at long last. Kaja van itt, szartik. Nem tudom, mi adott benne, de én nem akartam most digipikkezni, de basszus. Készenlétbe vagy? Igen, Mónika, rajta kapott egy zárat, piszkáltunk. Azt nem akartam piszkálni, de ez van. Hát amúgy. Semmi nincs itt, ami olyan. Neki kábítni csajt. Miért egy... Ne, már nem lehet elkábítni. Hát, nem ez a kábító? Pedig az a kábító fegyver. Jó, kezdődik. Ja, Isten, miért kell nekem mindig a hülyeséget csinálni? Nem mehettél haza GPS-en az autóba? Jaj, értem. Na. Hagyd ott haza gyalogolsz. Fogal egy taxit. Köpködő kabóca. So, what have we got? Animal, vegetable or mineral? Hát, van itt bőven. Állatvilág is, meg növényvilág is.
Ja, meg egy pilákkal. Ja. Csak a karakter is csal. Éppen sose tudni. Lehet bejön. Boga, gárek. Jó, milyen neve van a öcsém. Bogárák. Klószilán kréz. Arany. Nem kéne 100 millió növényt szkennelni, hogy 100%-os legyen a izé, akkor amúgy az jó volna. Hát te mi vagy? Scavenger. Jaj, az oxigén már megint. Ó, bocsi. Annyiba kerülne, hogy nem elég lenne rá 8 órástól, vagy a taxi, az igen. Meg vagyok. Köszönöm szépen, és te hogy vagy? Mi a jó ég? Hogy elnézem ez a... Vagy bánt? Én már azt hittem, hogy ez nem bánt. Vagy csak nem vett észre, mert háttal volt. Meg vagy? Na, az király. Az király. Addig a jó, mi nem fáj semmi. Is this a way out of here? Azt mondja, félelem nélkül. Tudom, hogy nem erre kellene, csak gondoltam, beugrok. Megnézem, van-e itt valami érdekes, de nem nagyon. Hoppá, nem ide. Nyilván. Szedd már elő a fegyvert, hát. Kicsit le van maradva, hogy most a játék.
Ó, vannak egy páran itt. Négy csak ez a soti elég jó. Hétvégén kijátszottad a hol játékot és ritkán mondom, hogy végig viszel valamit? Na, akkor GG. Három és fél óra volt? Na, nem hosszú, de az is elég. Azt mondja, nem jön vissza. Oh God, please don't put me back in the bag. I'll do whatever you say, just please. Zsákba? Milyen zsákba? You've got nothing to fear. We're here to help. Oh, thank God. You don't know what that... Oh, come on, let's... Kontrollerrel? Az igen. I have something I need to discuss with you. Hát, nem vagyok nagy kontrolleres. Ásványbarlang. Mire jó az a kőhalom? Idegen genetikai anyag. Érdekes. Na jó, menjünk fel. Beütette a lábujját egy kőbe és felment az oxigén. Vagy lement az oxigén szintje, hát kár is. Switch-en vetted meg? There's a way through here. Na és hogy működik a rendszer, amit akartál? Vagy amit csináltál? Jill, when you have a moment, I'd like to speak to you. I'm listening. Jól eljöttünk. Óvatos. Na jó. Óvatos a madárkánk. Keep scanning. I'm sure there's something nearby. Ilyen kis bogarak vannak itt. Édes sárga kúszó. Na, legalább két növényvilágot most már felfedeztünk. Na, az állatka is megvan.
Bocsi. Na. Jó, működik az. Jó. Azt mondja, vadász rémálom. Látom, hogy a területeire behatolsz, akkor támad. Megöltem magadat? Díszes csont, amúgy durván néz ki. Az állatok nagyon jól meg vannak csinálva a játékban. Talált valamit, ami érdekelhet minket. A neveinkből egy darab kéne. Hát az nem ez volt, ez a nagy volt. Na és akkor így megvan a 8 erőforrás, 3 növényvilág, meg egy állatvilág. Na. Küldetés közben. Amúgy nem is olyan rossz ez a térkép. Hát így, egy állatvilág. Állat is van rajta, egy növényvilág. Ja. Majd visszatöltjük a HP-kat. Megint túl vagyunk terhelve. Nem sokkal, picit. De szent szar megtaláltuk. I was sure one of these cons had scrapped him for parts. Killman! Killman's back! Mondja, ez a személy elfoglalt. Baszki. Mother of God, kid. What happened? I was walking out, and someone threw a bag over my head. They took me... I don't know. It smelled like the inside of the first aid kit. Azt mondja, valaki elrabolta. Which one of you crooks bagged him, huh? Us? Why the hell would we do that? Waste of a perfectly good bag. You're rambling, kid. Come on. Let's get you cleaned up. You smell like used welder's gear. Mr. Halftown, I have some medical training. I'd be happy to... You stay away from him. I want whoever kidnapped my man found and dealt with, understand? I don't care if it's one of your people or mine or a fucking ghost. Na, érdekli, kirabolta, ki kell nyírni. Of course. We'll do what we can. But... I'm not interested in excuses. I need to know who did this. Just find my man's kidnapper now. I guess it might have been a bit naive for me to hope for a happy reconciliation, but you brought him back safe. That's what's important. Here, you have my sincerest thanks. Holnap ennek fejlettségmérő kábelt venni? Hát reméljük, hogy nem. What are the chances I'd be able to convince you to help Bár us sokszor find the megesik velem is, hogy akarok valamit, azt másnap meg elfelejtem. Thank the heavens. So, we just need to figure out where we're sending you.
Now, Mr. Kilman didn't seem to have a lot of information, but I caught at least one or two bits I think could help us find our kidnapper. That's right. Not a lot of proper facilities like that in the area. Which makes me think there was a building we were evaluating as a possible site for the retreat not far. Azt mondja, van egy, nem ezt egy épület, ami visszavonulásként szolgál. Seems like a decent match for the description of our kidnapper's hideaway. Here. Azt mondja, nézzük meg azt ott. Head out there and see what you can find. Te annyi idő alatt elfelejted még mennyire a böngésző? Hát... Azért ne essél túlzásba. Na jó. Hát gyorsan fel minket hajóra kirakni a hülyeséget, mert így nem tudok futni, mert elszedi az oxigént. Mert kár, hogy nem lehet innen lentről elérni a raktárat. A hajó rakterét. We should have a talk when you have the time, of course. Egy pillanat. Azt mondja, hogy... Ezt a plüss mindig elszedik tőlünk, nem tudom mire jó, miért jó nekik, de... Ó, nagy csoda, hogy állva dobta le. Na, nem, nem sokáig volt állva. És eldől. Ha! És felvette vissza, basszus. Hova tette ezt a plüss kutyát? Na jó. Azért is feldül. Na, ott leszel akkor a földön. Read any good books lately? Nem túlzás, később se elég gyakran van. Hát valamikor én is nekem se jut eszembe rögtön. Találjátok az emberrablót. De miért a hajóra mutat? Na azért. Mindegy 2-12. Halló? Játék megint megbolondul. Ez mind szere miatt van, mert bugol, mint a szar. Az anyja. Hát valami
kidobáljunk itt gyorsan. 207. Miért van túlépve megint túl súlyhatárunk, amikor? Nem is nagyon vettem fel semmit. Na, akkor ezt kidobom. $200. Na hát vég. Így se hajlandó feladni a játék. Bírom a Big Bang 7 kilát. Ez 11. Na jó, kidobjuk azt a minigant. Kipróbáljuk a Big Bang-et. És akkor megyünk. Reméljük nincs túl messze a hely. Bár most jöttünk onnan, azt úgy látom, hogy arra fele kell menni. 840-re van, hát ez hülye, bazd meg. Ó, és nem is utassuk közelebbről. Nem hiszem, hogy hajóval oda lehet menni. Hát de legalább vissza fogunk tudni gyors utazni. Még egy növény meg lett közbe. Ez király. Ott is van valami kék még. 88%. Na az is meg lett. Na, lassan odaérünk. Wolfram meg toxin. Ready, digipick. Fent van a bejárat? Vagy hol a jó Istenben van?
Elhagyatott helyőrség. Az igen, fegyver csak itt van, csak úgy né. Anyukád. I have something I need to discuss with you. Oh. Na, ezt kipróbáljuk. Egy lövés, szép. Marci robot. Egy harci robot, már nem is marci robot. Mit beszélek én is? Lőszer. Valamilyen fegyver. Kapta, ha. Fegyvertartó állvány, igen. Üres, üres. Nem tudom, a csaj hol lövöldözik, de... Nyugszik a robot, úgy. Na, mit akartam? Ezt se próbáltam még ki. Elég jó tüzel gyorsan. Szárabad meg, gyere ki onnan. Az igen, leüti. Well, I suppose they're not going to need it anymore. Lőszer mindig kell, mert mindig keves, valamiben van egy csomó, valamiben nincs. Csak egy pár darab.
Haladó szint kell. Fegyver van a földön. Klauszilánk meg rost. Na jó. Azt mondja, azonnal el kell hagynunk a területet. Na, el is hagytam a területet. Kalóz túlélési pack. Digipick fájdalomcsillapító. Sírkő nem kell. Pénz az jöhet. There's something I need to talk to you about. Yeah, what is it? Valamilyen ruha van ott. Na, megnézhessük, na. Legyen a játéknak karácsony. Na, tudtam, hogy nem lesz jó úgy. Kóla, meg amilyen szer. Bírom, zárt ajtó mögött, zárt láda van. Földi legénységű ruha. Szóval szar nincsen itt. Na jó, hagyjuk a szépnek békét, semmi értelme. Látok semmi érdekeset. Kettővel 12-vel túl vagyunk megint terhelve. Mi a gec? Jó. Fájdalomcsillapító megy a P-be. 198. Mindegy 8. De mi a jó Isten az a 8? Akkor nem is vettem fel direkt semmit. Nulla, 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 minden nulla. Egyel van túlépve a súlyunk? Bakker.
Ez csak 0.30, nem egy 0.10, ahol sokat nem érek. Azt biztos nem dobom el. Az 1.20. Ez a szoknya. Komoly. Na jó, gyors utazunk vissza a jóhoz. Mondom, hello, hello. I have things for you. When you have a moment. Van valami a számomra. Mert gyorsan megcsináljuk, és már végeztünk, mert lassan tényleg melóhoz kell készülődni, aztán így is elhúztam vele az időt. You seem to have weathered that trek well enough. Were you able to find anything at the facility? Not a lot to go on. Monica, anything you can do with this? I can take a look. Oh, it's encoded. Made to look scrambled. And done badly. Looks like... there. Seems there were two of them. Ketten voltak. Oh my god. It's all here. The accidents, the kidnapping. Azt mondja, balesetek, emberrablás, grektámadása, ők tették ezt. Any mention of who they are? They're not with the construction crew, are they? No names, but Nincsen nevek, csak azonosító számok. Nyomkeresők szövetségéhez tartoznak. Here? Our bounties are all paid. I'm not seeing an Alliance contract or documentation. I think this is off the books. So, a couple of trackers have decided to haunt us on their own free time. Why? Doesn't say. Na mindegy. Azt mondja, bocot akartak That certainly seems in the realm of possibility. So then this is an easy fix. They're bounty hunters. We pay them to leave us alone. And make ourselves a target for every other hunter in the universe. We need to take a stand. Says the one guy physically incapable of taking one. We're not doing anything until we actually find them. Any mention in there of where our trackers might be now? Sounds like they're on a supply run, outside the system. Utánpótlásért mentek, az igen. Given their background, and ours, I expect you're the only person here they might actually listen to. Would you be willing to act? Slate's not big on details. There's two of them, they're clearly armed. Hát igen, ketten vannak fegyveresek, ez minden. But trackers aren't usually the type to take prisoners when it's not required. So the fact that they've thus far remained largely non-violent, well, it means they might be willing to negotiate. With the right person, of course. Which I think, in this case, is you. I'm sure we can find a way to solve this issue, which won't require bloodshed. Let's just pay them and be done with it. I mean, we clearly need more manpower anyway. I'll hire them on as contractors. To hell with that. We know where they live. Let's have our friend here
get the drop on them, and send them to the great beyond. The last thing we need is the galaxy thinking that's how we solve our problems around here, Mr. D'Angelo. I would request you try to avoid any Próbálj violence. meg elkerülni az erőszakot. Suggestions on how to proceed. Well, it seems we've got. Jó. I think there's a clear way to solve this problem. But the ultimate way forward, I suppose, falls to you. I am the sole exception. I was a neighborhood administrator for years in New Atlantis. Was tasked with maintaining the well section. Bíztak meg a város Home to many fenntartásával. of the UC's most underprivileged citizens. I saw firsthand what havoc the bounty system could cause in a parents in prison, money funneled away from basic needs. Here we hope to give people the tools to escape it. I think you should offer them money. And they're willing Fejpészt to- ajánljunk fel nekik. Here, all I have liquid at the moment. Hopefully it'll be enough. Kaptunk 2500-at. Na. Take care, please. És mindenkivel beszélni kell, ember. What's up? You want to talk negotiation strategy? Tud eladni. Try not to be too awestruck. Első segély van nála. Elég sok minden hülyeség. Minden van nála, csak olyan nem, ami nekem kéne. Most of the staff here are. Got me for digital intrusion and grand larceny. Was in a bad place. Needed a lot of Szóval funds. digitális behatolásig kapták el. So I hacked a couple Galbank servers. Aztán feltörte a Glenbank szerverét. 6 years left on my sentence in Aquila when Sloan and Nevin swooped in. They said they'd pay off my whole bounty if I ran through their pilot program. I didn't have much else going on, so I said sure. It was hard work, but Sloan, the woman is compassion in human form. She's stuck. I had to deal with my fair share of their kind over the years. You don't get into that job to make it rich. You get into it to be your own boss and prove how tough you are. So, my advice? Igen, mi a Let them know tanácsod? that pushing around a bunch of counselors just makes them look like bullies, not tough. Jó. Be careful with those goons. You looking for my suggestion? I don't think they're gonna respect anything other than force. But I think Sloane's not gonna be happy if you handle it that way. You would be correct, Mr. D'Angelo. Be careful with these trackers. You don't get into their line of business without a vicious streak. Love, I can only guess at what these two might be after. But it's clear they Igen, persist. fenyegetésnek They're néznek afraid. bennünket. Igen. And all you can do with fear is try and understand. Próbálj meg megértetni velük, So, hogy hagyjanak béké, just jó? listen to them, okay? Hear what they have to say. And good luck out there. When you have a few moments, there's something I'd like to discuss. Sorry to pull you aside like this, but I wanted to take a moment to Szeretnék congratulate you. gratulálni. Taking those steps to eradicate the terramorph threat is essential to the safety of every living thing in the settled systems. Jaj, terrormorfok, jó? Rendben. Yes, exactly. I'm glad you treated the situation with the urgency it deserved. I only wish that the United Colonies chose to exterminate the terramorphs with the experimental microbe instead of choosing this ridiculous Asili solution. Apparently, their decision was based on your recommendation. Kockázatos döntés hoztunk. That was a risky choice you've made.
I beg to differ with you. Nem ért egyet. Deploying the Asili's solution is going to take years, perhaps even decades. The microbe would have cut that time drastically. You've already seen how much destruction just a few terramorphs can cause. While we wait for the Asilis to naturally prey upon them, we have to spend time and resources defending ourselves. How many human lives will be lost due to the wait? Why should we wall ourselves in when we could simply eradicate them in one fell swoop? The science was at our disposal, and now we've cast that aside. Well, I'm disappointed that you didn't Thankfully, the eradication of the Lazarus plant gives the Asilis a bit more time to do their job. Of course. I wouldn't have it any other way. I appreciate the fact that you've taken the time to listen. I'm sorry if I've said anything that jeopardizes our work. Na jó, most már nem fogunk itt szorkozni. De elmentsük. Jó srácok, akkor viszont... Köszöntöm mindenkinek a figyelmet. Már ennyi lesz a Starfield. Lassan menni kell melóba, úgyhogy nem tudjuk folytatni. Úgyhogy majd folytassuk legközelebb. Addig is köszöntöm a feliratkozásokat. Most nézem a YouTube-ot. Jelez. Köszönöm még egyszer a feliratkozásokat. Köszi srácok. Mindenkinek további szép napot. Szevasztok.